8-ig tart. Vendégünk Deutsch Tamás néppárti európai parlamenti képviselő. Jó reggelt kívánok, képviselő úr! Az igaz, hogy a 2007 óta rendelkezésre álló EU-s forrásokból 34,6%-ot tudott lehívni Magyarország, és ezzel a legrosszabbul teljesítő 5 tagállam közé sorolják? Sajnos így van. Az igazság, hogy hiába hallunk már különböző sajtótájékoztatókon folyamatosan sikerpropagandaszerű tudósításokat, ezek közel sem fedik a valóságot. Ugyebár állandóan elhangzik, hol Bajnai Gordonnak hívják azt a gazdaságfejlesztésért felelős minisztert, vagy éppenséggel a Nemzeti Fejlesztési Ügynökséget irányító kormánybiztost, vagy önkormányzati és fejlesztési minisztert. Ugyanarról az emberről beszélek, aki ma miniszterelnök, és aki ma próbálja eladni magát úgy, mint egy független gazdasági szakember, csak a tények ennek épp az ellenkezőjét mutatják. 2006 óta a Gyurcsány kormány, a második Gyurcsány kormány hivatalba lépése óta ő felelős kormánytagja ennek a kabinetnek, hogy mi vagyunk az elsők a benyújtott nagy projekteket tekintve, meg így a lekötött pénzek, meg úgy a lekötött pénzek. Az Európai Unió egyfelől meghatározza, hogy 7 év alatt az egyes tagországok mennyi uniós támogatáshoz juthatnak, de meghatározza, hogy évente is mennyi az az összeg, amit elérhetnek. Így tehát 2007-ben, 8-ban és 9-ben amennyi uniós támogatást mi felhasználhattunk volna, annak alig az 1/3 volt képes Magyarország felhasználni. De akkor beszélünk arról, hogy ennek mi az oka, hiszen annak, aki nézi az adást és pályázni szeretne, mert kisvállalkozó, vagy mert mezőgazdaságban, vagy bárhol dolgozik, annak ez a fontos, hogy tudja, hogy hol abba és mit tud tenni. Most bonyolult a pályázati rendszer, sok az önrész, mit kell változtatni? Az Európai Unió úgy működik, hogy az uniós tagság adta lehetőségek kihasználása attól függ, hogy mennyire tehetséges, mennyire jól képviselő az adott ország, az adott nemzet érdekeit. És mennyi tőkéje van, nem? Kormány. A kormány. Nem az Unió azt mondja, hogy tisztelt magyar polgárok, tisztelt magyar kormány, tisztelt magyar nemzeti fejlesztési ügynökség. Itt van ez a sok pénz. Legyél kedves, nyújtsál be pályázatokat, ezek szabályosak legyenek, és én odaadom ezt a pénzt. Magyarországon egy elképesztő méretű, agyonbürokratizált szervezetrendszert hoztak létre, ennek a neve a Nemzeti Fejlesztési Ügynökség. Hihetetlen magas önrészt követelnek meg a pályázóktól. Ez hány százalék? Hát azt kell önnek mondanom, hogy erre egyszerre nem lehet választ adni. Mondjuk a kis és középvállalkozások esetében, ahol 5 és 10% közötti önrészt válnak el mondjuk Romániában a pályázóktól, ott Magyarországon sokszor volt, hogy 60-70%-os önrészt. Tehát képzelje el, hogy egy 10 millió forintos fejlesztést akar végrehajtani egy cég mondjuk Hódmezővásárhelyen, és kéne lenni 6,5 millió forintjának ahhoz, hogy ezt megcsinálja. Romániában, ami Hódmezővásárhelytől mondjuk alig 80-100 kilométerre van, ott működne a cég, akkor elég, hogyha fél millió vagy 1 millió forintja van, és 9,5 millió forintnyi, euróban számolva persze, támogatást kapnak. De hol a dolog rákfenéje, tehát miért van ez így? Azért van így, mert egy tökéletesen dilettáns kormányunk van, amely kormány szándékosan azért hozta létre ezt az agyonbürokratizált, politikával átitatott irányítási rendszert, hogy lehetőleg az ő klientúrájának tudja esetenként korrupciós eszközökkel nyílt törvénysértő módon odaadni az EU-s forrásokat. Ennek a szándéknak a levét issza meg az ország. Ezért mondom azt, hogy az áprilisi választást követő kormányváltás után az új polgári kormány, az Orbán kabinet első intézkedései között kell, hogy átalakítsa ezt a rendszert. Májustól, és akkor mennyi lesz az önrész, hogyha a Fidesz hatalomra kerül? Hát azt tudom ennek mondani, hogy egyrészt mondjuk... oda kerül, mert a mostani adatok szerint ugye a Fidesz vezet. Igen. Azt tudom önnek mondani, hogy mondjuk például a kis és középvállalkozások esetében, hát a térségben, itt a közép-európai térségben, hogy a versenyképességüket meg tudják tartani a vállalkozások, mondjuk ne legyen magasabb, mint Romániában. Ne legyen magasabb, mint a bürokráciát, és akkor elérjük az Felvidéken, azaz Szlovákiában. Legyenek olyan pályázatok, ahol 5-10%-nyi önrésszel már a kis és középvállalkozások támogatáshoz összegekhez jutnak. De mondok egy másik példát, ha megengedi. Hát önmagában a kis és középvállalkozások Magyarországon egy számjegyű százalékát kapták meg ennek a felhasznált 36%-nak. Tehát ezt tekintem 100%-nak. Más dél-európai, spanyol, portugál pályázati rendszerekben, vagy román, lengyel, szlovák pályázati rendszerekben 40-50-60%-nyi támogatást kapnak. És itt hol a többi 99? Megaberuházásokban, olyan beruházásokban, amelyeknek a gazdasági haszna az erősen megkérdőjelezhető. Magyarországon pályázik jó pénzekre. Hát például, tehát Magyarországon is az a helyzet, hogy a foglalkoztatottaknak
közel a 3/4 a kis és középvállalkozások alkalmazottja. Ha Magyarországon azt akarjuk, hogy az emberek ne legyenek munkanélkül, sőt, a magyar vállalkozások új munkahelyeket teremtessenek, őket kéne támogatni. Ehhez képest az ő támogatásukra fordított összeg a lehetséges összegnek mondjuk néha 8-10%-át elérhet. Miért nem érje el a 30-35-40%-át? Beszélünk arról, hogy mit lehet tenni, hiszen van egy indítvány az Unióban, ha jól értelmeztem, ez az Ön és Súrján László ide majd elmondja, a strukturális alapok felhasználási szabályainak módosításával, mert hogy rendelkezésre áll még egy nagyobb összeg, számszerűleg ezt majd szintén kérdezem, hogy mennyi, és hogy akkor ezzel mit lehet tenni ezekkel a strukturális alapokkal? A javaslat, az Európai Bizottság javaslata, a Lisszaboni szerződés alapján, nem szeretném megijeszteni kedves televíziónézőket kora reggel, de az Európai Unió működését meghatározó alapvető norma érvénybelépése, hatálybalépése után erről a bizottsági javaslatról már a Parlament és az Európai Tanács együtt dönt. Tehát a Parlamentnek érdemi beleszólása van ebben az európai jogszabályba. A jogszabály arról szól, hogy az egyik uniós alap, egész pontosan a szociális alap terhére az adott országban önrész nélkül, lényegét tekintve önrész nélkül 95%-os támogatási szintet elérő pályázatokat lehet kiírni. Tehát elég egy pályázónak, hogy 5%-nyi önrésze legyen, 95%-nyi támogatást kaphat ebből az alapból. Másrészt azt teszi lehetővé, hogy mintegy 500 millió eurós nagyságrendben 5 megjelölt uniós ország, ez egyébként a 3 balti ország, Románia és Magyarország, pedig plusz támogatást kapjon, hogy a szociális alap. Mi a rossz helyzetre, ahol tekintettel kerültünk bele az ötbe? Ez egyébként lehetőséget jelent az ország számára, csak sajnos egy kicsit ebben a döntésben egy ilyen Piszkos Freddy ölelés is benne van, ami azért nem mindig esik jól annak, akit megölelnek. Mert akkor az Unió... a pénz már rendelkezésre áll, bocsánat képviselő, csak hogy érthető legyen. Tehát 500 milliárd, 5 országnak... 500 millió euró. 500 millió euró, 5 országnak 5%-os önrésszel. Áprilisban dönt véglegesen erről a parlament, májustól ez rendelkezésre fog állni, bővíti a lehetőségeinket, csak sajnos másik oldalról megint egy olyan bizonyítvány, ami azt mutatja, hogy az Európai Unió 5 legrosszabb gazdasági helyzetben lévő országa vagyunk. Sajnos az egyik szemünk sír, a másik nevet, de Súrján képviselő úrral, ő a Költségvetési Bizottságban, jó magam pedig a Regionális Fejlesztési Bizottságban olyan javaslatokat sikerült elfogadtatnunk, hogy ennek a forrásnak a felhasználása valóban könnyű, bürokráciamentes lehet május után. Még valami, ott van a Brüsszelben, ott van Európa szívében, ott van, ahol a döntések születnek. Mi az oka annak, hogy itthon pártállástól függően különböző híreket interpretálnak? Az MSZP is hivatkozik a Merrill Lynchre, erre-arra, nemzetközi szervezetekre, IMF-re, jók a mutatók. A Fidesz hivatkozik Economistra, Depresszére, akármi másra, a sajtóra, a szervezetekre. Tehát most akkor milyen az európai megítélésünk? Mi alapvetően Magyarországon élő több mint 10 millió polgár személyes tapasztalatára hivatkozunk. Az ország borzalmas állapotban van, a gazdasági élet szereplői az utolsó tartalékaikat élik föl, az Európai Unió átlagát messze meghaladó mértékűre nőtt Magyarországon a munkanélküliség, sorozatban vesztik el a piacaikat a magyar vállalkozások. Nagyon érdekes, amikor a világ különböző pontjairól idejönnek, önkényesen kiválasztanak néhány adatot. Az önkényesen kiválasztott adatok egy része alapján valaki azt mondja, hogy hú, de rossz a helyzet, másik azt mondja, hogy hú, de jó helyzet, de mi mindannyian tudjuk, hogy az ország soha nem látott gazdasági problémákkal kell, hogy szembenézzen, ezért van szükség változásra. Az országban, bennünk, magyarokban megvan a tehetség, a tudás arra, hogy egyébként a mai helyzethez képest sokkal rövidebb idő alatt ezeken már amint el tudunk képzelni, ezeken a nehézségeken túl legyünk. Reméljük, hogy egyebek mellett majd ez az 500 millió euró, illetve ránk eső segít. Köszönöm szépen, hogy eljött. Bízom benne, köszönöm a lehetőséget.